Balogh Gábor vagyok, és 2017 óta foglalkozok ezzel az életmentő sportággal. Hát ugye én aktív úszó voltam 25 évig, és akkor jött egy ilyen baráti beszélgetés, hogy mi lenne, hogyha itt az utolsó években levezetés gyanánt megpróbálkoznánk ezzel a sportággal, és itthon Magyarországon egy kicsit felfuttatnánk. Változatos, babát kell húzni, vonszolni, uszonnyal kell úszni, szóval így az egész, ez így megtetszett igazából, hogy egy ilyen monoton sport után egy kicsit változatosabb, de mégis itt maradtam a saját környezetemben, a medencében. A babát annyira nem szeretem, mert elég így 25 évig úsztam, és most azzal bajlódni, hogy az egyik kezembe fogok egy 60 kilós babát, ami tehetetlen, még kemény is, hogyha belerugok, azt egyáltalán nem szeretem. A úszonyos részét azt szeretem, ugye 2022-ben az előző világjátékokon én csináltam a víz alatti delfinezést, az eléggé megtetszett. Most is arra készülök, illetve most úgy néz ki, hogy be fogok vállalni egy babahúzást is, de szigorúan úszonyba. Dolgozok, úszás-oktatást csinálok, óvoda és első-másodikosoknál, illetve emellett az Unigyőri Úszóegyesület edzője vagyok, van egy csapatom, emellett főállású apuka vagyok, és akkor mellette még sűrítem be itt a felkészülés során a sok-sok edzést. Kínából egy tisztes helytállást szeretnék produkálni, és nagyon remélem, hogy érmekkel fogunk most is hazatérni, mint 2022-ben.